Jó 20 kiló vagy már egyedül. Simán, hallod? Világítsatok neki! Jövünk! Figyelj vagy! Bukszol, leóta, Vigyázz! Fejedre, vigyázz! Húzzuk! Hallod? Egy vödröt kellett volna adni neki legközelebb. Vigyázz a fejedre! Gyere föl! Tedd össze! Kezedet! Ó, bassz meg! Jó, pihenjé! Azt a vödröt hallod? Itt a vödörre. Ebbe pakolj. Onnan egy Leo két sör! Ne szólj! Két kézzel! Két sör, egy Leo! Vedd le a vödröt. Mi lement? Bazd meg, ügyes voltál, hallod? Össze kéne terelni ám. Mert nincsen... Hallod, nincsen valami bor? Hallod, ezt láttad? Vagy az is jó. Behozott két sört, meg egy üveg Leo. Ezzel össze tudod Ez két kézzel! Mit csinálsz, Béla? Tered össze! összehúzkodj, és akkor már elérem, mire mondom. Eléred. Leláttál jól. Na, nyomassátok. Hát de várjál már, bazd meg! Hagyjatok. Anyátokat! Kis durrant kell. Gyurunk, bazd meg! Tetszezünk egyet. Jajjál, bazd meg! Engedjük a háromra. Jó, oké, jó, hadd hűljön, hagyjad! Csúszik, vigyázz! Fejed! Kezed! Jó! Királyok vagytok, bazd meg. Facebook alatt. Ez lesz föl kell rakni. Jó. Jó, most megyek én is. Nem! 100 kiló, hülye vagy! Annyi gazolni.